Jogi és etikai megfontolások a vizuális tartalmakkal, valamint a méhhamisítással és a képmanipulációval kapcsolatban. A mai digitális világban a vizuális tartalom kulcsfontosságú a közönség több platformon keresztül történő bevonzásához. A létrehozás és a terjesztés azonban alapvető jogi és etikai megfontolásokkal jár. Ezek eligazodása segíthet az integritás megőrzésében, a közösségi normák tiszteletben tartásában, valamint az egyének és csoportok jogainak védelmében. Vizsgáljuk meg ezeket a kulcsfontosságú szempontokat. Először is, minden közösségi média platformnak megvannak a maga közösségi irányelvei, amelyek körvonalazzák az elfogadható tartalmat. Ezek a szabályok gyakran tartalmazzák a nyílt tartalmakra, a gyűlöletbeszédre és a félretájékoztatásra vonatkozó korlátozásokat. Az alkotóknak meg kell ismerniük ezeket az irányelveket, hogy elkerüljék a cenzúrát vagy a jogi következményeket. Ez a gyakorlat nem csak biztonságosabb online környezetet biztosít, hanem a különböző közönségek közötti tiszteletet és befogadást is elősegíti. A vizuális tartalom felhasználásakor a hozzájárulás a legfontosabb, különösen, ha személyes képekről vagy történetekről van szó. A tartalomban megjelenő személyektől kifejezett engedélyt kell kérni, biztosítva, hogy teljes körű tájékoztatást kapjanak arról, hogy képmásukat hogyan fogják felhasználni. Ez számos joghatóságban jogi követelmény és etikai kötelezettség is, amely tiszteletben tartja az egyének autonómiáját és méltóságát. A sérülékeny közösséget érintő vagy ábrázoló tartalmak létrehozásakor nagyobb fokú érzékenységre és felelősségre van szükség. Ha ezeket a csoportokat kattintás vagy elkötelezettség céljából kihasználják, az állandósíthatja a sztereotípiákat, árthat a hírnévnek és hozzájárulhat a rendszerinti egyenlőtlenségekhez. Az etikus tartalomkészítés magába foglalja az egyének tiszteletteljes ábrázolását, a felhatalmazásra és a pontos ábrázolásra való összpontosítást, valamint a közönségekkel való együttműködést, hogy megértsük nézőpontjaikat és preferenciáikat. A feledésbe merüléshez való jog olyan jogi fogalom, amely lehetővé teszi az egyének számára, hogy személyes adataikat bizonyos feltételek mellett eltávolítsák az internetes keresésekből és adatbázisokból. A vizuális tartalmak esetében ez olyan mechanizmusok biztosítását jelenti, amelyeken keresztül az egyének kérhetik a róluk szóló tartalmak eltávolítását, ha azok elavultá, irrelevánsá vagy károsnak bizonyulnak. E jog tiszteletben tartása alapvető fontosságú a magánélet védelme és az egyének számára az online jelenlétük feletti ellenőrzés lehetővé tétele szempontjából. A vizuális tartalom létrehozásának jogi és etikai környezetében való eligazodás, a kreatív kifejezésmód, valamint az egyének és közösségek jogai és méltósága közötti kényes egyensúlyt követeli meg. A platformok iránymutatásainak betartásával, a beleegyezés biztosításával, a kiszolgáltatott csoportok tiszteletben tartásával és a feledésbe merülés jogának elismerésével az alkotók olyan tartalmakat állíthatnak elő, amelyek nem csak vonzóak, de felelősek és tisztelettudóak is. Ez a megközelítés nem csak a jogi kockázatokat csökkenti, hanem hozzájárul egy etikusabb és befogadóbb online ökoszisztémához is, ahol a tartalomkészítés a felemelkedést, az oktatást és az inspirációt szolgálja. Deepfakes és képmanipuláció. A digitális tartalomkészítés területén a technológia fejlődése nem csak innovatív eszközöket, hanem jelentős kihívásokat is hoz magával. Ezek közül a deepfake technológia és a képmanipuláció kiemelkedik a megtévesztő és etikátlan tartalmak létrehozásának lehetősége miatt. A deepfake technológia a mesterséges intelligenciát és a gépi tanulást használja a rendkívül valósághű videó és hangtartalmak létrehozására, ahol egy személy arcát vagy hangját egy másik személy arcára vagy hangjára helyezik. A kezdetben a szórakoztatásban és az oktatásban rejlő lehetőségei miatt üdvözölt deepfake-ek
hamar riadalmat keltettek a visszaélések miatt. A deepfake technológiával való visszaélésnek a beleegyezés nélküli explicit tartalmak létrehozásától kezdve a politikai propaganda gyártásáig mélyreható etikai és társadalmi következményei lehetnek. Elmosódik a határ a valóság és a fikció között, ami aláássa a médiába és az intézményekbe vetett bizalmat, és potenciálisan árthat az egyének hírnevének és jólétének. A képmanipuláció, bár a digitális marketing és a kreatív tartalomkészítés egyik alapeszköze, az etikai határok átlépésekor kockázatot rejt magában. A képek megváltoztatása, a nézők félrevezetése vagy irreális normák ábrázolása érdekében káros sztereotípiákat erősíthet, károsíthatja a testképet, és félrevezetheti a tényeket. A képmanipuláció etikus alkalmazása megköveteli a változtatások átláthatóságát, valamint annak figyelembevételét, hogy az ilyen változtatások milyen hatással lehetnek a közvélemény megítélésére és az egyén önbecsülésére. A deepfakes és a képmanipuláció etikai terepén való eligazodás sokoldalú megközelítést igényel. A tudatosság és az oktatás kulcsfontosságú. Mind az alkotókat, mind a fogyasztókat fel kell világosítani az technológiákkal kapcsolatos lehetőségekről és kockázatokról. Ez az ismeret elősegíti a kritikus gondolkodást és az ítélőképességet a tartalomfogyasztás és készítés során. Az etikai irányelvek kialakítása és betartása szintén kulcsfontosságú szempont. A szervezeteknek és az alkotóknak egyértelmű normákat kell felállítaniuk a deepfake technológia és a képmanipuláció használatára vonatkozóan. Ezeknek az irányelveknek hangsúlyozniuk kell az átláthatóságot, a hozzájárulást. Az ellenőrző eszközök létfontosságú szerepet játszanak ebben a környezetben. A manipulált tartalmak felismerésére és megjelölésére szolgáló technológia kifejlesztése és használata segíthet a megtévesztő képi anyagok terjedésének mérséklésében. A világítás, az arcmozgások és más árulkodó jelek ellentmondásait elemző eszközök segíthetnek a mély hamisítások és manipulált képek azonosításában, biztosítva, hogy a nézőket ne vezessék félre. Alapvető fontosságú a jogi keretek megerősítése az egyének védelme érdekében a rosszhiszeműen létrehozott, hamisított és manipulált képek által okozott károkkal szemben. A kormányoknak és a szabályozó testületeknek átfogó jogszabályokat kell kidolgozniuk az ilyen tartalmak létrehozásával és terjesztésével kapcsolatban. Ezeknek a jogszabályoknak rendelkezéseket kell tartalmazniuk a jogsértők megbüntetésére és az áldozatok számára jogorvoslatot biztosító eszközökre vonatkozóan. A mély hamisítások és a képmanipulációs technológiák térhódítása a digitális tartalomkészítésben az innováció és a megtévesztés paradoxonát jelenti. Miközben figyelemre méltó lehetőségeket kínálnak a kreativitás és a történetmesélés terén, potenciális visszaélésük jelentős etikai és társadalmi kihívásokat vet fel. A digitális tartalomközösség a tudatosság erősítésével, az etikus gyakorlatok betartásával, az ellenőrzési eszközök használatával és a szilárd jogi védelem mellett való kiállással képes áthidalni ezeket a buktatókat. Ez a megközelítés biztosítja, hogy e technológiák hihetetlen erejét pozitív és etikus célokra használjuk fel, fenntartva a digitális média integritását, valamint védve az egyének jogait és a társadalom bizalmát. Ezzel hozzájárulunk egy megbízhatóbb és felelősségteljesebb digitális ökoszisztémához. Összefoglalva, a digitális tartalomkészítés jövőjét felvállalva elengedhetetlen, hogy továbbra is éberen figyeljük az általunk használt eszközök etikai és jogi következményeire. Az innováció és a felelősségtudat egyensúlyba tartása lehetővé teszi számunkra, hogy vonzó, hatásos tartalmakat hozzunk létre, miközben fenntartjuk az integritás, a tisztelet és a bizalom értékeit.